Bocsánat a késésért, de karmester úr, kezdhetünk is. Mondja maga, tudja, hogy hol van? Nem hiszem, mindenki. Másik a kezem, nyomjuk neki. Várjatok a dobom. Eltűnt a kis dobom. Én vagyok a kis dobos, és eltűnt a kis dobom. Na, hol van a hangszerem? Mi az én hangszerem? Ne haragudj, hogy magát épülte ilyen. Hát nem a Jóisten, hanem La. Mindegy. a... Lépjünk túl rajta. Adjunk már neki egy zongorát. Hagyjatok a zsongoráton majd. Szeretnék kiválni ilyen hangszeren játszani? Jó, ezzel most mi a... Jó, akkor csöndet kérek. Ráhangolódunk. Azt vágod, hogy ezt levonják a próbapénzetből. Jó. Aha. Na. De az enyémből is levonják ki. Csöndet kérek. És ráhangolódunk. Nekem erősebb a hangszerem. Remélem mindenki előtt Vivaldi 4 éjszakának kottája szerepel, amennyiben nem, most kérném meg, hogy álljon fel és fáradjon ki. Egy tétel. Karmester úr, az baj, hogy nem Megbeszél? szokott hölgy. Karmester nem baj, nem szokott dolgozni. Kezdjünk az ősszel. Biztos, hogy jó helyre jött, mert hogyha nem Az olvasod, őszt utálom. Az ősz a kedvencem. Rossz az ősz. Szarvasbőgés is van ősszel, nem? Az van. Oké. Kiszálltam. Jó, akkor lehet minden. Mi csináljuk még, hogy elüldözzenek, hogy visszamegy? De akkor ez nem... Állj, nem magamat lövöm fejbe. És nem ez az önképző szakkör? ezt kérdeztem, hogy magát épülnek ide, biztos-e abban, hogy jó helyre érkezett. Ez egy teljesen profi zenekar, és azt hittük, hogy magadban ez a zongor is. Kötél. Jaj, Nincs, viszont ezt szívesen bocsánat! szétnyelem a Nem, vízére jöttem önképzőkörre, Jó, az bocsánat. a következő ajtó balra. Semmi gond. Szevasztok! A biztos karmester. Jó, azt tetszik. tudja. Halló, Fejér Máté? És azt jól értem, hogy bárki kisétálhat a jelenetből, és akkor ugyanúgy kell folytatnunk? Vagy te jöttél be negyediknek valójában? Értem, jó, semmi különös, már itt telefonálok az órán. Igen, de a tanár szaknak, igen, jó, majd vissza, oké, Így van, Csaba vissza fogja önt hívni. Szóval azt szerettem volna megkérdezni, hogy én elvelem a Na nem, akkor most alulról vagy felülről boncoljam ezt a békát. Hát én akkor nagyon aláfeküdnék a tanárnőnek, igen. Azt nagyon, hát most így közelebbről megnézem, annyira nem. Nem biológiai órán vagyunk? Én tudtam, hogy történelemre szakosodtam, de javítsanak ki. Elég van. Ez egy béka. Történelme lehet a tanárnőnek? Ez egy biológia óra. Ez egy béka. Nekem tök mindegy, de már kicsöngethetnének, úgyis utálom az összes órát, mint a szar. Tudjál, iskola. Békát sem kell boncolni. Na, még egy kérdés. Igen. Dugna velem tanárnő? Nagyon kedves az ajánlásom, a fontolóra veszem, mint ahogyan azt is, hogy reggel nem eszek be 5 különböző gyógyszert, hogy a jó osztályterembe menjen be. Vagy lehet, hogy a diplomámat tévesztettem össze. Jó, oké, Nagyon is értem. átgondolom Én az sem. egészet. Én sem. Intézkedtem. Ez egy borjulám. Azt mondtam, hogy vegetáriánus vagyok. Valóban,